soknak megfelelő, helyben működő orvosi ellátást és a megszületendő gyermekeknek egy védőnői szolgálatot. Felkérem dr. Tilki Attillát, hogy legyen segítségünkre ennek az épületnek az átadásában, és ebben a segítségben Bónis Zsófia és Lutherán Ádám is az önkormányzat támogatását fogja most segíteni. Sok jó ember kísérni is elfér. Szokták ezt mondani, nem tudom, szoktak ilyet mondani. És minél tovább éljenek. Így van, pontosan. Az ujjat vissza. Az ünnepélyes szalagátvágás után fölkérem Bakó Diánát, hogy előadásában Vas Albert Szent a falu című költeményét meghallgathassuk. Vas Albert, Szent a falu. Két emberfajta él, az egyik önmaga elől elmenekszik, a másikhoz nem ér le alárma, mert elrejtőzik önmagába. Az egyik élete malom, mindent felőlő izgalom. Rohan, s az élet fut vele, pénzcsörgető kacérzene kíséri éjjét, nappalát, s agyába őrli vaddalát. Izzítja egyre a kohót, és épít felhőkarcolót, és épít büszke tornyokat, és szédít messze ormokat, telefon, autó, lift, vonat. S az élet mégis elrohant. Mit ér a szikratávíró, mit ér a tőzsde, rádió, a géporjások mind mit érnek? Az érctraverzek égig érnek, a reklámfények égig érnek, a villanydrótok égig érnek, az istenig föl mégsem érnek, s a gyertyák mégis tövig égnek. A másik élete falu, nádfedelő, meszelt falu. A két szeme, két tiszta ablak, reggeltől estig nyitva vannak. Vagy felnéznek a fényes égre, vagy mindkettő a rétre néz le, s körös körül oly halk a béke, mint messzi csermelyek zenéje. S bárhogy forogjon a világ, a réten mindig lesz virág. És halsoghat a dáridó, s épülhet sok száz emelet, itt él tovább a szeretet, és Isten jár a kert alatt. A falu mindig megmarad. A falu mindig egy marad. A falu mindig szent marad. Többször esett szó a tettekről, a tetteket köszönet illeti, és felkérem Tiba Péter polgármester urat, hogy mindazoknak, akik itt áldozatos munkájukkal évtizedeken át, vagy akár az elmúlt hónapokban köszönhet ez a település, fejlődést, mindennapi életet, egészséget, odafigyelést, támogatást, adja át Kisvarsány község önkormányzatának képviselőtestülete nevében és lakossága nevében a hála csokrait. Szólítom mindenek előtt dr. Patakini, dr. Barát Ida főorvosasszonyt, dr. Bogdán Sárát, Kisvarsány község házi orvosát, Remélem sokáig szolgálhatom még a falu egészségét. köszönjük szépen, Andrássy Gyulánét, Kisvarsány község védőnőjét,
Lorencsik Sándornét, a házi orvosok asszisztensét, Gere Lászlónét, házi orvosunk asszisztensét, és akik nélkül ezt a rendelőt nem lehetne nap mint nap tisztán, melegen, otthonosan használni. Katona Jánosnét, és Dankovicsné Katona Gyöngyit, házi orvosi rendelőnk gondnokait. És hogy mindez ebben a szép, felújított köntösében állhat itt előttünk, ha már a csokornál tartunk, akkor Csonka Krisztinát, a Kft. Ügyvezető igazgatóját, és Tóth László urat, ügyvezető igazgató urat. És ahogyan láttuk az imént, nekünk az ifjabb generációk már nagy-nagy segítséget nyújtanak, ezért a segítségért kérném szépen Bóni Zsófiát és Luterán Ádámot. Önkormányzatunk szerint ajándékát vegyétek át. És a múlt és a távoli jövő között van egy korosztály, akikre mindig számíthatunk. Azok, akik most fognak majd a nyomdokainkba lépni, már ott vannak a startvonalnál, és mindig számíthatunk rájuk. Bakó Diánát is kérném szépen, önkormányzatunk ajándékát. Jó. És dr. Tilki Attilát kérném szépen, fogadja el önkormányzatunk szerény ajándékát. Köszönjük a segítséget. És abban az örömömben van részünk, hogy ismét elfogadta a polgármester úr és jelenlétével és tárogató játékával gazdagította nem először Kisvarsány község ünnepi megemlékezéseit. További sok sikert kívánok, és köszönjük szépen, polgármester úr! Egy népi bölcsesség szerint a nevetés a legjobb orvosság. Ma különleges rendelésre gyűltünk itt össze. Körünkben köszönhetjük Heller Tamás előadó művész urat, aki csak a mai alkalomra válogatott kabaré műsorral készült, melynek címe Párdon egy orvosi sorra. Köszönjük, hogy elfogadta meghívásunkat, köszönjük, hogy ilyen szép számban megjelentünk, és a rendelést ezennel megnyitom. Na szóval én is meglepődtem azon, hogy polgármester úr felhívott telefonon, és azt mondta, hogy Tomi, gyere el erre a mai napra, amikor átadjuk ezt az orvosi rendelőt, és hirtelen nem kapcsoltam, hogy hát falunapom egyébként semmit nem változtak.
1 évvel ezelőtt voltam itt, augusztus 3-án a falunapon, és én egy kicsit megőszültem, de hát annyival legyen. A sok-sok probléma. Na szóval, hogy nem, mondom, egy háziorvosi rendelő nyitására mondom, hát mit keresek? Én falunapon azért más a helyzet, mint mondjuk valaminek az átadásán. Aztán rájöttem én is arra, hát mi orvosok vagyunk. Hát mi is nevettetünk, szórakoztatjuk a közönséget. A nevetésnél azt hiszem tényleg nincs jobb orvosság. Így van? Közben már lassan a zeném is indul. Na hát akkor induljon ez a mai kis este. Egy dallal szoktam mindig kezdeni az én kis műsoromat, talán ismerősként fog hatni, annál is inkább, mert nagyon sokszor énekeltük, nem csak Pesten a Mikroszkóp színpadon, hanem a televízió képernyőjén is. Hát akkor hallgassák meg ezt a kis nyitódalt, hiszen dőj hátra, és hallgass meg ezt a dalt. Íme. Ez az, fog ez menni. Nagy erő! Tessék figyelni! Tehát! Dőj hátra, még karos szépen, felejtsd el a gondokat. Nagyon kérlek, ne nyomogass, mint otthon szoktad a gombokat. Nem vár rád itt más csatorna, s tudom miért van eleged. Láttál már sok realitit, s bogárevőt, celebet. Ne bosszongodj, inkább neves, elhangzik majd sok poén. Érezd magad jól és mulas, most ezen és kabarén. Na nézzük! Feledj minden ügyvédet és alkotmányjogászt. Feledd el, hogy az ukránok elzárták a gázt. Feledd el, hogy a városban mindent feltúrtak, és amit még lehetett, azt megint elkúrtak. Feledd el a pártokat és a sok intrikát. Feledd el a sárdobáló nagy politikát. Nem fontos, hogy ki a jobb, vagy éppen ki a bal. A lényeg az most jó legyen, ezért szól a dal. Hát dőj hátra, mint karosszékben, felejtsd el a gondokat. Nagyon kérlek, ne nyomogasd, mint otthon szoktad a gombokat. Nem vár rád itt más csatorna, s tudom miért van eleged. Láttál már sok realitit, s bogárevőt, celebet. Ne bosszongodj, inkább neves, elhangzik majd sok poén. Érezd magad jól és mulas, most ezen és kabarén. Hagyj halljam, mert egyedül nem megy. Hagyj halljam. De jó esik. Ha rossz a kedved, de nem segíthet semmi más, főleg pia. De a nevetés, azt mondják, gyógyító terápia. Itt az idő, most vagy soha, klasszikust idézem én. Kezdjük el és mulass egy jót, most ezen és kabarén. Hát kezdjük el és mulass egy jót, most te kabaré. Persze, kabarét csak akkor lehet csinálni igazából jó hangulatot, hogyha jó az idő, kell. Hát a nap most nincs, de nem fáznak, ugye? Biztos? Jó van. Mondom, mert nem lehet hidegbe, aztán meg pláne nem lehet kabarét, mert nem ülnek a poénok. Én meg nem tudok ötletet adni, hogy melegedjenek fel, legalábbis olyan ötletet nem tudok adni, mint mondjuk a Bolha papa, amikor találkozott délelőtt a Bolha gyermekével, jött vele szembe az utcán, papa, nézd rám, megfagyok, papa, megfagyok, papa. Mi van veled? Az egész délelőtt egy motoros bajszám voltam, papa. Hát megfagyok, hát úgy szeretnék fölmelegedni. Mit csináljak? Na figyelj ide, drága fiam, van erre egy jó kis ötletem. Keres itt a városba egy csinos nőt, bújba, bugyiába, találsz ott egy jó meleg helyet, föl fogsz melegedni. Azzal elválnak, és este megint összefut a gyerekkel a Bolha papa, jön a gyerek, papa, megfagyok, nézd rám, papa, majd megfagyok. Azt hát mi van? Hát mondtam, hogy mit csinálj. Hát azt csináltam, papa, kerestem egy csinos nőt, bebújtam a bugyiába, találtam egy meleg helyet, elszenderedtem, egy óra múlva nem megint a motoros bajszám voltam. Tehát ennél jobb ötletem nincsen, de mondom, hidegben nem lehet poénokat mondani. A másik meg, hogy amikor jöttem a kocsiba, a fiammal beszélgettünk, és állítottuk össze mégis a műsort, hogy
ma mit nyújtsak át önöknek, mert én tudom, hogy önök között vannak olyanok, akik szeretik a politikai humort, van, akinek már elege van a politikából. Van, aki a zenés műfajt akarja hallgatni, van, aki a prózát, van, aki a viccekre kíváncsi, van, aki könyökén jön ki a sok vicc, hát bizony, nem vagyunk egyformák, van, aki ezt szereti, van, aki azt szereti. Na most ugye demokrácia van, nem kell meglepődni, hogy ki mit szeret, ezt kérem, mindenkinek joga van. Múltkor jött velem szembe a barátom, nevezzük Karcsinak. Pesten a Nagymező utcán, mondom, szevasz Karcsikám, de jó, hogy látlak, mesélj, mi újság, mi van veled, megnősültél. Szóval nézd, Tomi, nekem régi jó barátom vagy, azt hiszem veled lehetek őszinte. Mondom, el is várom ennyi év után, hogy őszinte legyél. Szóval nézd, akkor neked bevallom, őszintén, barátilag, nem nősültem meg, mert én a fiúkat szeretem. Szemem nem rebbent. Mondom, Karcsikám, jó, demokrácia van. Mindenki azt csinál, amit akar, azt szeret, amit akar. Próbáltam másfele vinni a beszélgetés vonalát, de hát kíváncsi ember révén visszatértem a témához. Neked van egy bátyád, a Jenő, ő megnősült? Szóval nem, a Jenő bátyám sem nősült meg, mert ő is a fiúkat szereti. Nem mondd, és Gábor öcséd, ő megnősült? Nem, Gábor öcsém sem nősült meg, mert ő is a fiúkat szereti. Ne arra, drága Kacsi, ilyen hülyeséget kérdezek. Látok, senki nincs a családban, aki a nőket szereti? Szóval de van a hugom. Kérem, ki mit szeret? Na most ugyanígy vagyok a nézőkkel is, mert önök között van, aki ezt szereti, mondom, van, aki azt szereti. Na most is a legborzasztóbb az, hogy általában azért mindig van egy olyan néző is, vagy legalábbis sok van az országban, hogy mondjuk ezt mi úgy mondjuk a színpadon, dafke, csak azért sem tetszik neki se. Ez egy ilyen jó magyar szokás. Bármit csinálnak, nekem azért se tetszik. Na most az ilyennel hogy kell elbánni? Erre is van egy isteni történetem, ezt is mindig el szoktam mondani. Talán lehet, hogy egy évvel ezelőtt mondtam ott a sportpályán, tehát a következő, hogy kell egy ilyennel viselkedni, akinek semmi nem tetszik. Egy pasas Amerikában elment hajat vágatni a fodrászhoz, bemegy, és azt mondja, uram, egy egészen rövid hajat szeretnék vágatni, mert nyár van, utazom Rómába, nem akarom, hogy izzadjon a fejbőröm a fodrász. Tessék helyet foglalni, már is vágom a haját, uram, és hogy vágja, megkérdezi. Melyik repülőtársasággal tetszik utazni? Azt mondja, KLM. Na, erre a fodrász. Jaj, KLM. Hát az nem jó, uram. Rengeteg utas van a turista osztályon, rossz a kiszolgálás, a stewardessek oda se figyelnek az utasra. Szóval mindegy, uram, én most már ezzel a holland légicéggel utazom. Azt és Rómába, hol tetszik megszállni? Marriott Hotel, fodrász. Jaj, Marriott Hotel, az nem jó, uram. Rengeteg ember van abban a szállodában, rossz a kiszolgálás, a pincérek oda se figyelnek, a kedves vendég, mindegy, uram, mondom, most már ott szállok meg. Azt és miért tetszik Rómába utazni? Szóval azért, mert a pápa audienciát tart, és mi is kimegyünk ott a térre, hogy végre egyszer személyesen lássuk a pápát. Fodrász, jaj, uram, a pápát, jaj, hát nem fogják látni, iszonyatos nagy tömeg van, a pápa egy erkélyen foglal helyet, el fogják sodorni, tömeg, mindegy, uram, maga vágja a hajamat, azzal foglalkozzon. Na, eltelik 2 hónap, és megy ismét hajat vágatni az úr, és a fodrász már kint állt a bejáratnál, felismert, na uram, milyen volt az út, meséljen. Na most tessék figyelni, egy ilyennel így kell bánni, így kell visszaválaszolni. Azt mondja, nézze, hát olyan, ahogy maga mondta. Én ennyi embert életemben nem láttam, mint ezen a KLM repülőgépen, de nem ez a baj, képzelje. Eladták a helyjegyünket. Erre azt mondta a gép pilótája, hát ez bizony ez az ő problémájuk, ők voltak, akik ebben hibát követtek el, menjünk fel az első osztályra. Uram, first class, Rómáig, 5 stewardess, csak azt leste, mit akarunk enni, mit akarunk inni. Kényelmes volt az út végig. Azt mondja, na és a szálloda, uram, ahogy maga mondta. Ennyi embert ott abban a szállodába, de nem ez a baj, képzelje, kiadták a szobánkat. Erre azt mondta az igazgató, ez az ő problémájuk, foglaljuk el az elnöki lakosztályt, gondoljon bele 3 fürdőszobás hálószoba, 2 nappali, 5 pincér, csak azt este, mit akarunk enni, mit akarunk inni. Egyre idegesebb lett a fodrász, azt mondja, na és a pápa, uram, ahogy maga mondta, ennyi embert ott a téren, iszonyatos tömeg volt, a pápa tényleg egy erkélyen ül, alig láttuk, de egyszer csak odajött hozzánk egy egyenruhás gárdista,
És azt mondta, hogy a pápa onnan föntről, a tömegből kiválasztott 3 családot, akinek személyesen tart audienciát. Ebből a 3 családból az egyik az enyém volt, valamennyiünket fogadott a pápa, valamennyiünket megáldott, nekem is a fejemre tette a kezét, és úgy szólt hozzám. Szóval, igen. És mit mondott? Kivágta le ilyen hülyén a maga haját, ez? Szóval erre mondják azt, igazság szerint erre mondják azt, hogy igazából a fiatalabbak azok hamarabb feltalálják magukat, mint az idősebb korosztály. Persze azért ez nem egészen így van, vagy erre is van nekem példám. Már csak azért is, mert a jó múltkorában utaztam a villamoson. Ezt csak azért hozom szóba, mert itt is jól esett, amikor megérkeztem, hogy rögtön megismertek. Hát persze jól esik nekünk, amikor bárhol az országba fellépünk, azért megismernek, hiszen annyit vagyunk ott a TV képernyőn, hogy már talán meg is untak bennünket. Na, a lényeg, hogy velem szembe ült egy úr, egy idősebb, nálamnál idősebb úr, és így nézett a villamoson. Azt mondja, egyszer csak oda jön. Ha megmondja a nevét, megmondom kicsoda. Mondom, nem mondja már. Hát így könnyű. Jaj, de könnyű, persze. A Verebes még rosszabbul járt, mert ő elment a Nagymező utcán ott a sarkon vásárolni a boltba, és már ő kiszúrta, hogy ahogy be akart lépni, egy úr már így kiszúrta, hogy nézi a Verebest, megvárta, amíg bemegy, vásárol, kijön, és oda ment mellé. Azt mondja, Verebes úr,